tennivalónk, és látjátok azt, hogy bárkinek a kezét, aki ebben az ügyben előre visz, megfogjuk. Én azt javaslom, ha egy kicsit is úgy látjátok, hogy jó az az út, amin megyek, akkor tegyétek ti is ezt. Ha valaki, aki nem mindenben ért veled egyet, de van egy közös pont, ami mentén tudunk együttműködni, hát akkor fogjátok meg a kezét, és ha ez a közös pont arra mutat, ami a mi célunk, akkor meg különösen fogjátok meg a kezét, hívjatok még nagyon sok embert, és együtt zavarjuk el, hogy Gábor mondta a bankterroristákat, és zavarjuk el a mocskos kifosztókat, a kormányunkkal, parlamentünkkel együtt. Ha erre van szükség, akkor ez fog történni. Most pedig haladunk tovább, hallgassatok meg egy verset Magyarország kifosztásáról. Tiszteltel köszöntelek mindnyájatokat, koromnál fogva elnézést kérek meg mindig is tegeződten. Köszönöm a kitartást, amit eddig is tettek a elődeink. Én úgy gondolom, hogy nem ez cél érdeké... Nem ez cél? Jó, bocsánat. Úgy gondolom, hogy az igazságvédelmi vagy őt össze itt mindannyi résztvevő, és úgy gondolom, hogy van is miért. Igen, az igazság egy nem ez cél, és úgy gondolom, hogy van is miért összegyűlni. Én úgy látom és úgy értékelem, hozzáteszem, nem vagyok érintett, én egy nyugállományom, mérnök, honvéd, ezredes vagyok, se hitelem, se kutyafülém, de ezt a csalást, ezt a szélhámosságot, ezt a törvénytelenséget, ezt a családok porbatiprását, megsemmisítését emberiség elleni büntetnek tartom. Úgy van! Úgy van! Szeretnék, el fogok nektek mondani, nem szeretnék, el fogok mondani egy verset. A címe Magyar vagyok, és Weller Lajos barátom, nagyon jó barátom, költeménye. Szabad majd bekapcsolódni. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Szívem kitépték, kiporták, félték, mert benne az ország. Égették, és mikor fekete lett korom, megették egy halotti toron. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Pénzemet kicsalták, kobozták, éhségem nyomorom fokozták. És mikor lelkem csontig kopott, mióra nézték, hogy halok. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Földemet dúlták, feldarabolták, felvágták, mint esküvői tortát, ostobák, osztották, pedig levott, osztott volt, hisz mindenkit fogadott. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Magyarságon tekerik jobbra és balra, de hiszen stabilan van nyelvemre varva, és kivágják azt is, ha kell. Ám a lelkemhez már nem érhetnek el. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Mert ott van az, amitől magyar vagyok. A könnyek, kacajok, sóhajok, szavak, ízei, hangok, zamata. A történelem minden lenyomata. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Pennák sercegése, bárdok éneke, Kárpátok bús, büszke mérete. Az emberek mindig, kik megértik szavunk, mi nem gyilkosok, a szűz tanúi vagyunk. Nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Ölj meg világ, ha kedvet tartja, ott fog száradni vérem lelkeden rajta. Nem keserűn, nem sértve várlom, éppen az fog marni, hogy megbocsájtom. Mert nekem a sors nem sok jót adott, csak annyit, hogy magyar vagyok. Mert én nem gyűlöllek, hogy te nem lettél magyar. Ez csak neked fáj, perzsal felkavar. Rajtad át, kicsúszik szívedből az a rövidke nemes szó, haza! Nekem a sors mindent megadott. Elmondhatom, hogy magyar vagyok. Köszönöm. Egyetlen kérésem nem a mára vagyok, hogy én rendőrös voltam 35 évig. Tényleg mehetek el. A fiúk, most a rendőrökre gondoltam, azért vannak itt, hogy vigyázzanak rám.
nem ellenséges szándékkal. Segítő szándékkal van neki. Higgyétek el nekem. Voltunk a múltkor, fölmentünk a Viktorhoz, vizet hoztak nekünk, autóba tessékelték a pillanat, mindenben mellettünk voltak. Így számítsunk rájuk. Ők a mi gyermekeink is. Nem odva, hogy parancsra teszik. Nagyon jól tudják, hogy mi a rend, mi a fegyelem. Kérem, tartsuk be. Köszönöm a figyelmeteket. Hát akkor gyerünk előre az úton.